Sziasztok! Egy újabb Passat bütykölös videóval jelentkezem. Jelenleg a vezető oldali biztonsági öv elég nehezen megy vissza az autóban, ami már eléggé zavart. Így vasárnap délutáni csendes tevékenységként ezt gondoltam megoldom, és meg is mutatom nektek. A korábbi videóval ellentétben most itt az autóban fogom megoldani. Innen már kicsit bonyolultabb kivenni a biztonsági övet, van rajta feszítőmodul is, ezért inkább itt oldom meg, ahogy látható, egy ilyen pillanatszorítóval akadályozom meg, hogy visszamenjen. Első lépésként 1-10-hez hígított Green Starral a belső felületeket letörlöm, azért a biztonsági elég sok port ide behozott, már kiporszívoztam, de azért a felületén még elég sok minden található. Így körülbelül ez lesz az övszakasz, amivel foglalkozni fogok. Itt teljesen kihúzva, itt is egy kicsi szakasz marad el, ez a műanyag takar, így viszont sokkal gyorsabban lehet haladni. Első lépésben ezt is bespriccelem 1-10-hez Green Starral, majd pedig onnan folytatom. Míg a Green Star dolgozott egy kicsit, addig hoztam langyos vezetőmbe, tettem egy kis mosogatószert is, a meleg segít a szennyeződéseket feloldani, a mosogatószer pedig a zsírokat. Ebbe fogjuk most beáztatni. Az elszíneződött vízből már látható, hogy jó úton járunk, a mattot pedig kifacsarás után ezzel a Turtle Wax aktív habbal adjuk meg neki, mindkét oldalt jól befújom, hagyom hatni, a kis kefével pedig bele is dolgozom. Illetve az előbb már egy ilyen kefével finoman átmentem a biztonsági övön. Itt ügyeljünk rá, hogy csak a biztonsági övre menjen a hab, az elektronikától maradjunk távol, aztán csak várni kell, amíg összeesik a hab, és lehet öblíteni a vízben. Az öblítés után pedig hajszárítóval alacsony fokozaton finoman megszárítom a biztonsági övet. Szárítás után szilikon spray az övre, olajspray pedig a behúzó szerkezetre, hogy tovább sokáig könnyen tudjon járni. És utána mehet minden burkolat vissza a helyére. Elsőként itt középen ez az övvezető megy vissza, melyet két csillagcsavar tart a helyén. Utána helyre kerülhet a felső bekötés is, amihez egy 17-es dugókulcsra van szükség. Majd itt erre a kis fűre kell ügyelni, ebbe akad be a burkoló lemezben a csúszkának az ellendarabja összeszereléskor. Legelőször ez az alsó burkolat kerül a helyére, ezek a három nagy fülek, ezek a karosszériában lévő belső nyílásokba akadnak be, ezek a külső kis pöckök pedig itt ezekbe az áttörésekbe fognak beakadni, ezekre kell figyelni. Végül jöhet a felső burkolat, itt mint már mondtam egyrészt ennek a csúszkának a találkozására kell figyelni, valamint itt felül két ilyen patent tartja őket, ezek nagyon szeretnek kiszereléskor eltörni, én is felfele az egészet megnyomva úgy emeltem le róla, majd kézzel szedtem ki a patenteket a helyükről, így sikerült őket megmenteni. Ezzel pedig kész is a művelet.